Hát sziasztok, itt vagyok a második résszel. Ugye az előbb láttátok az első részt, én most a mai napon azért rakok fel kettőt, mert most még csak ez a kezdet, és hát csomó tűzijátékos videót szeretnék csinálni, szóval szerintem kezdjük el, nem is habozok tovább. Ezzel kezdjük a legkisebbel. Ez kicsit másabb most, mint az előzőben, hát ebben szebb is a grafika. Ezt tettem úgy azért, mert kiskoromban, amikor már nagyon nem bírtam magam, azt letöltöttem, és akkor elvel játszottam. Van itt egy kicsit nagyobb, ezt megnézzük. Majd ennek a neve is ott lesz a linkbe. Jó. És akkor most megnézzük ezt a nagyot. Na, erre kíváncsi vagyok. Az előző videóban csak is ez volt a legnagyobb, de lehet ennél nagyobb is lesz. Azt. Ez jó nagyot robbant. Na, van ennél... Úristen, hát ez bazi nagy. Fogadom, hogy ilyet Magyarországon nem lehet kapni. Az igen. Akkor már kíváncsi vagyok, ez mit fog produkálni. Mega. Az van ráírva, mega. Aztán már többet már nem tudom kiolvasni. Ez is nagy volt. És ezután még van, nem, ezek már ilyen kis nem tudom mi. Hát ez ott tartós, mint ahogy az előzőben is. Igen. Hát itt már legalább már van erdő is animálva végre. Hát nem animálva, nem rajzolva, de legalább úgy már kicsit átélhető. Szebb is. Aha, hát ez elég szép volt. Menjünk át a másikhoz. Ez valami... De fura, ez valami olyan, mint a gyümölcsös lenne. Nagyon fura rajzok vannak ezeken a kis cuccokon. Sokkal szebb amúgy. Rendben. Hát ez elég szép volt, mint mondjak. Na, és erről beszéltem, itt van a Sikoly, amit mindenki jó ismer. Azért ezt bemutatom. Nekem tetszik amúgy. És... Hát jó, Magyarországon nem ekkora durran azért. Legalábbis én olyan sikot még nem találtam. De ez is sima rakéta lesz. Meglássuk, hogy ez mit produkál. Igen. Ha ilyen lenne a valóságban, én már vennék belőle 10 darabot. Hát ez gyönyörű volt, ez nekem nagyon tetszett. Ezt már ki. És akkor úgy tűnik az utolsó ismét egy telep. Úgy ez még jobban is néz ki, mint az előző. Számomra. Ez gyönyörű volt, hát a mai videónk ezzel véget ért. Köszönöm, hogy végignéztétek, addig ciao.